Folytköv. Nézzük meg a környéket. Az szép mondjuk. Szép zöld övezetben vagyunk. Igen. Csicseregnek a madarak. Na, most nem hallom, de amúgy tényleg szoktak. Tényleg csicsereg, most hallottam valamit. Na, ja, igen, ez itt egy hirdetés. Látod? Ezt itt nézzük meg. Rovar és kísérlet kiállítás. Szépen meg van rajzolva. Én is akarok, én is. Add ide. Tessék. Tehát rovar és kísérlet kiállítás. Ez a felső gombbal. Ezzel? Ha? Az elsővel, és utána vissza már. Wow! Wow, de jó. Ez gyönyörűséges, ezért is azt a szobrot, ami az is van. Az ott egy szobor. Ezt meg nem mondom, mit ábrázol. Kalapás. És az ott egy sipos boglárka megy fel a lépcsőn. Sipája is van, rendesen meg van csinálva. Sipos boglárka nézi a szobrot. Szép boglárkázik, mert hülyét kapok. Most ne engem. De, nem szalad meg el. Nem szalad meg el. Így úgyse látszik belőle semmi, mert szembe vagyunk a nappal. És most az milyen jó, hogy engem beszáll? Hát én nem, mit vagyok? Hát a környéket mondjuk. Környéket már levideóztuk. Na jó, akkor most tessék arra. Na, el van a gyerek, ha játszik. Én is utálom, hogyha videóznak. Igen, azért kaptam ki a kezedből. Na jó, van, szép a tenyered. Ugye? Másikat is megnézem. Mind a kettő szép. Na jó, ott van már. Na, nézd ide! Bogica? Ne sírjál már! Sírok. Na inkább menjünk be és mutassuk meg sorra az utat. Jó. Menj előttem. Nem megyek. Jaj, már nagyon nyugos vagy. Igen. És bemegyünk az ajtón. Igen, fantasztikus. Ez itt a bejárat. Igen. Itt van a gyerekeknek egy ugráló. Igen. Itt van egy galamb. Galambokat kell mutatnom, azokat nem fényképeztük le. Jó, akkor megnézzük a galambokat. Ja. El van a szóval a család. Itt sok galamb van. Anyám. De gyönyörűek, de szerintem a másik oldalról, mert onnan látszanak jobban. Szervusztok, gyerekek! Ki lát ez egyáltalán? Szerintem simán és szépek. Tényleg, nagyon szép. Nagyon szépen. Megnézhet? Jaj, de jó! Ó, gyönyörűség! Gyönyörűség! Ez milyen fajta? Hát, ez a parodás. Gyönyörű szép. Nézd ide, kis bogaram! Mutasd meg a kis kofi. Ó, de gyönyörű! Hűha! Nem a videó visszaadja, de... Vissza! Gyönyörű szép. Köszönjük. Köszönjük. Fehérke. Ő pedig egy. Másfajta. Azt gondolom. Más cső, Ő is gyönyörű szép. Nyom. Hűha. Nem is láttam. Mennyivel kisebb a csőre? Hatalmas nagy. Hogy? színe. A színe, igen. De a szállása is egyedi. Ezek ússának, mint a ragadozó madár fölmennek, és akkor szitálnak a talán. Igen, a színe is ragadozóra emlékeztet. Hát igen, nem Kifejezetten, aha. Meg valahogy a testfelépítése is olyan áramvonalasabb sokkal. Aha. Hosszabb a szárnyai, nagyon jó kiadtája a termiteket. Meg valahogy, hogy akka is így hosszabb lenne. Nem olyan zömök, mint a megszokott kis galamb. Videót csinál? Igen. Igen. Majd utána végül Szíriai vitorlázó. most ott kellett volna a szexet eltolni. Ó, gyorsan. Lemaradtunk? Lemaradtunk? Olyan. Szegény az alsó helyében nem lennék. Hopp, rátaposunk fejére, úgy. Igazi kandósta. Most megnézni, jó alaposan sikerült? Ellenőrzzük. Azt a minden. Nézd, meg fölfújta magát. Aha. Angol vegyes. Az igen. Hát nem véletlen a neve. Az igen. Kis várban vannak.
És akkor budapesti csapos kerítő. Ezek is jó. És melyik a bibic? Melyik a bibic? Bibic? Ez a bibic a fekete, meg a kék. Tehát az, amelyiknek a szány bújtól lefelé fehérre kell lenni. És van a Csepelió fehér a kettő. Csepelió fehér. Igen. De az úgy felfogta magát, bizony felborzolta az ügyön. Azoknál még az is az írások. És háború. Mindig csak egy Hú, nézd, milyen furcsa. Csőrük. nagyon nehéz tenyészteni, de itt arra mennek, hogy minél nagyobb feje legyen, és a kicsi egy-két napos korukban legtöbb elpusztul. A feje lehagyjuk, és nagyon nehéz. Nem tudja tartani? Nem bírja tartani. Ezek az első pár Magyarországon, ezt kiengedik, abban a pillanatban fölmegy olyan magasban, nem látjuk. Kidobják a párját, vagy egy szemkukoricát, és mint a sólyom azonnal lecsap. De félelmetes. De szinte zúg, ahogy jön lefele. És ez egyiptomi fajta, vagy csak a neve? Igen, ez egyiptomi fajta. Egyiptomi fajta. De ez tényleg magasabb. És ő... Pontyos rövik is. Ez igen, kis láttóla is van. A legnehezebb a sárga szín mindegyik. Milyen fajta? Kelet-korosz bikó. Húha! Felszáll, összecsukja a szányát, és úgy leseggel. Utána vissza. De mind ilyen érdekes szállásmódok. Ez a fehér szépség? Budapesti torlaslábú ójácsnak hívjuk. Húha! Az a ójása az, hogy csak a szárnya vége fekete. A csőre is milyen jól viselni, olyan sötét. Ez sötétnek kell, hogy legyen. Szintén, ugye? Ez másik. Másik? Igen, ennek van olyan kis akármilyen. Igen, van egy kis tényleg? sapkája, és a formája is hosszabb, farka színes. Ez is pereg a levegőbe, felszáll, akkor pereg. Úgy néz ki, mint egy túl. Ez megint egy másfajta, ennek orrpontja van. Tényleg, jó, de arra jó. Niki, ezt nézd. Hát az az egyik leghíresebb a világon. Ez hihetetlen. Mint a csirke. Nagyon kegyetlenül néz ki. Ezt meg kell mutatni Igen, közelről. tényleg. Hát ez fantasztikus. Ez komolyan. Magyar kitenyésztés olyan, majd megfogom. Ja. Az volt a cél akkor, mikor tenyésztették, hogy olyan rövid volt a csőre, hogy már nem is csőre volt, hanem szája volt. Tehát hogy az EU-ba megyünk, sok minden változott, hogy a kutyáknak se lehet ugye vágni a farkát, füli. Most ez is már egy visszatenyésztett változat, hogy ez már egy pörkit felbír nevelni. Tehát már hosszabb a csőre. Mekkora szemei vannak, te jó? Igen, ez egy jellegzetesség, ez a három ugye, szem, bú, meg a fejtető. Nagyon csinos. Tényleg. Hát ez meg már majdnem olyan... Jaj! Kopasznyak. Majdnem majdnem szép. De nagyon aranyos, komolyan. Szegénykém. Hát most Mi történt a nyakaddal? Igazítani egy De figyelj, ez meg dajár volt. Hát Júj. most kicsit borzos, mert hosszú felejtettem a hajsütőmet. Szólt volna hozok magammal. Nagyon csinos.